Boldog gyerekkorom volt. Kübekház az én kis falum jelentett nekem akkortájt mindent. Legjobban a nyarakat szerettem. Apai nagyszüleim a szomszédságunkban laktak, így szinte az egész nyarat náluk töltöttem. Soha nem felejtem el azokat. Életem meghatározó élményem marad, amint a kombájnok hajnalban egymás mögött aratni vonultak. Én pedig robajukra ugrottam ki az ágyból, és pizsamában mezitláb szaladtam az utcasarokra. Onnét integetve nekik. Emlékszem még ma is, ahogy a drága nagymamám reggelente frissen főzte a cikória kávét a nagyapámnak. S ha rágondolok, ma is érzem annak különleges illatát. Álmodozó gyerek voltam. Ha nem az utcabeli társaimmal játszadoztam, akkor rendszerint kimentem a közeli érpartra, és a fűben elterülve terveket szőttem a jövőn felől. Szép családot, feleséget, gyerekeket szerettem volna, akiknek én is a apjuk és nagyapjuk lennék, mint amilyen az én nagyapám. Rajongásig szerettem a nagyszüleimet. Láttam, hogy milyen kitartók, a másik terhét hordozók. Éreztem szeretetüket, hogy egymással és velünk is bántak. Láttam, hogy éltek és hogy másokon segítettek. Nem voltak ők gazdagok, csak boldogok. Amikor a rétfüvén kisrácként a kékeket bámultam, és jó nagyokat szippantgattam a mező illatából, azt mondtam az ismeretlen Istennek. Én is boldog felnőtt szeretnék lenni, és nagy dolgokat szeretnék az életben véghez vinni. Olyanokat, mint amiket az én nagyapám is tett. Pedig nem tett ő semmi különös nagy dolgot. Amikor felnőttem, értettem meg az ő titkát. Jól élte meg a kis dolgait, amiket a teremtőjétől kapott. Nagyapám karjaiban néztem esténként a mesét, utána a tévéhíradót. Vele hallgattam a Kossuth rádiót és titokban a Szabad Európát. Tata magyarázta nekem a politikát, ő volt, aki folyton arról mesélt, hogy miként is működik ez a csodálatos világ. 7 éves lettem, amikor elhatároztam. Politikus leszek, és nagy tetteket viszek majd véghez a hazámért. 88-ban egy új remény csillant fel a magyar égbolton. Abban a hitben csatlakoztam 17 évesen a demokratikus ellenzékhez, hogy én is részese lehetek azoknak, akik egy új, jobb és szebb világot építenek. 1998-ban 27 éves voltam, amikor országgyűlési képviselő lettem, és a parlamenti jegyzőjévé is megválasztottak. Úgy éreztem, mindig ezekről álmodtam. Aztán jöttek a nagy politikai élet nehezei, a kompromisszumok, az elvtelen megalkuvások, a hazugságok. Nem, én mégsem egy ilyen embertelen világról álmodtam, és magamat se ilyennek láttam. Már egy csöppet sem voltam boldog. Rájöttem, a világi politika képmutató szabadságharcai nem az emberekért, hanem a hatalomért folynak. Sokat örlöttem ezek mélységében. Emlékszem, a naptárban 2002. május 15-ét írtuk, amikor mindennek vége szakadt. Nem lettem újra képviselő, elveszítettem az állásomat, megbecsülésemet, de leginkább a nagy tettekről szőtt álmaimat. Összeomlott bennem akkor minden. Bár szerettem a szülőfalomat, de nem akartam Budapestről visszaköltözni. Előre meredtem, összetörten és reménytelenül bámultam az autómból a hazafele vezető utat, a felettem elsuhanó fákat, miközben nem láttam a jövőt. Akkor azt gondoltam, mindennek vége. Ám egy nap csoda történt. Fájdalmas magányomban került közel hozzám Isten. Jézus hívott, én pedig leborultam ő előtte. Örökre megváltozott azon a napon az életem. El kellett veszítenem mindent, hogy Isten 2004. március 4-én átölelhessen. A falusi fiú, a nagy politikus előtt Isten egy új kaput nyitott ki akkor. Megérkeztem, itt vagyok otthon. Kaptam kegyelmet, egy drága feleséget és 3 édes kisgyermeket. Ma távol vagyok ugyan a nagy politikától, de közel vagyok az Istenhez. Elmondhatom, boldog ember vagyok, és az álmaim a folytatását rábíztam Uramra. Jó
Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, Isten de jó hozta. illatok vannak. Igen? Jöjjön. Felesége? Szlavka Vicséta, szia! Isten hozna. Na hát, ez a mi kis otthonunk pici, de a miénk. Szeretem a magyaros dolgokat. Én is. Aztán kifőzött Vegetárián. Ági, vagy Ági süteményekben nagyon jó, a pörkölt az Pörkölt az férfi- az megmarad. férfi férfi dolog. munka, az férfi munka, meg a halli. így van. Minden más csinálhatnak a hölgyek. Spenótot például. Azt a feleségem nem nagyon kultiválja, én szeretem. Spenótot én imádom én egyébként. nagyon szeretem. Én is. Nagyon szeretem, meg a zöldségeket is nagyon szeretjük. Na hát akkor pörkölt után azért egy kis spenótot összedobunk. Jó, spenót pürét. Úgy megéheztem már, hogy... Nagyon jó. Szoktunk egyébként főzőcskézni, Ki neked? kint a kertbe gyerekekkel. Meg jönnek vendégek, van egy kis grillsütőnk, és akkor ott sütögetünk így esténként. Ezt tudod tartani stabilan? Csak ahogy berakjuk, abban a sorrendben vesszük. Ne nyújj hozzá! Jó, az apáé, Tartod rendesen? igen, Mert lehet, hogy sütni fog. apa. Itt az anyái. Az fié, utána jön a Kenny. Ez anyái. Ez még Patu. Az anyái, az enyém. Ó, süt, itt a új. Vigyázz, ott vigyázz, mert sütni fog alul. Dobj. És ez pedig a Jászminkája, ugye? Igen. Ebből a zsír szökik. Hát szökik. Azért kell dupla fóliába belerakni. Apa, a zsenémből is. És akkor ez meg a Jászminkája, ugye? Igen. Na, A zsenémből bírod, is. itt a szélét fog meg forró. Munkahelyemen én találtam ki még 24 éves koromban, Szegedi Tejiparnál dolgoztam, és elnevezte a büfés Robika szeletnek, és így árulták a vállalati büfébe, és szoktam így sütögetni. Nagyon egyszerű kis sajt van között, és békennel áttekerve. A Robika szelet az nagyon népszerű volt annak idején, de szeretjük mi is. Jó étvágyat! Finom? Még krumpli leégett csak. Nem baj. Ezt összehajtjuk. Marcel, ez a tiéd? Az. Nem, folyó. Anya! Ez pedig Jászminkáé. Nagyon jól néz ki Jászminka. Jászminka állított össze magának. És ilyen fájnak. Tessék, Jászminka, ezt te csináltad. Megvárjuk a többieket, jó? Édesanyja csinálja a süteményt. Én is anyám már. Adjunk hálát az Úrnak. Zsombika, imádkoznál? Igen. Adj. Tétek szűz évig még adnak, amit adtál nékónkámnak. Amen. Köszönjük, adjunk az ételkedőt. Köszönjük szépen. Jó étvágyat kívánunk. Na most mindenkinek azt kell, na halljuk. Jelzünk is. Köszönjük. Elfelejtettem. Most mindenkinek azt kell megenni, amit főzött. Jó étvágyat. Most jönnek. Irénke néni, csókolom Irénke néni, hogy van? Mi újság? Hoztam egy sajnát, megicsalom. Csokon. Anya, Na, jöjjön. egy Egy kis virslit. Egy kis virslit. Köszönjük szépen, Irénke néni. Kiszedem, és akkor visszaadjuk. Irénke néni a szomszéd, azt hiszem. Köszönjük. Én úgy gondolom egyébként, hogy jól főzni azt tud, aki szeret. De ez mindenre igaz. Sőt, én még egyen megfűszerezném ezt a gondolatot, hogy sokszor nekem akkor sikerült a
legjobb ételt főznöm, amikor nem volt hozzá koncepció. Tehát nem vásároltam be hozzá, hanem azt mondtam a gyerekeknek, hogy most nem tudtam bevásárolni, mert nem volt rá pénzem, és abból főzünk, ami itthon van. És akkor beindul az ember agya, hogy most akkor minden, ami otthon van, azt a fűszert kipróbáljuk, és abból sikerültek. Olyan több csavaros paprikás krumplit tudok, és lecsót csinálni, hogy az valami elképesztő. De tudja, hogy mire jöttem én rá, hogy a nagyanyáink receptjeiben mi a kreativitás? A szegénység. Mert a szegénység kreatívvá teszi az embert. És akkor a krumpliból lehet krumplis pogácsát is csinálni, lehet paprikás krumplit is csinálni, lehet jó krumplipürét is csinálni, lehet krumplilevest is csinálni. Hát igen, annyi sokféle mindent lehet csinálni, és tényleg a szegénység kreatívvá teszi. Szerintem nem is tanultam volna meg főzni, hogyha nem születnek meg a gyerekeim, és nem vagyunk nagyon szegények. Pont az, hogy nagyon kevés pénzt kellett beosztani, és abból kellett valami változatosat, táplálót, egészségeset, és ebből aztán valami csoda költemények születtek. Úgy képzelj el, mikor fölkerültem Budapestre, akkor még nem voltam képviselő, volt egy pici kis lakásom, és egy széles baráti társaságom volt, és mindig jöttek, és mindig valamit összedobtam nekik, és legjobban tudja, mit szerettek? A budjantott tojást. Ami úgy néz ki, hogy a krumplit megsütöttem, olajat leöntöttem róla, egy kis fokhagymát felszeltem, és tojást fölvertem rá, ez új krumplival legjobb egyébként, és ráöntöttem, és ezt uborkával, savanyú uborkával, kovászos uborkával, uborka salátával, ezt nagyon szerettük, és mindig jöttek, hogy jövök, de mondom, nincs itthon semmi, nem baj, hozzuk. És hozták, szia Jászminka, köszönni az újságíró néninek. Jászmin. Hát nem tudnak a gyerekeink köszönni. Úgyhogy ezek. És én egyébként engem az kapcsol ki, a főzés. Nagyon szeretek Én képes vagyok este 10 órakor is nekiállni főzni, mert különben úgy kergetőznek a gondolatok a fejembe, és képtelen vagyok elaludni, úgyhogy kell egy ilyen kis kreatív, alkotói valami, amikor itt kiengedek a gőzből, és szépen egy dologra koncentrálok, és alig várom rá, hogy megkóstoljuk. Én még a fűnyírással, meg a kertészkedéssel vagyok. Én nagyon szeretek kertészkedni, meg minden, és ez kikapcsol. Beszélgetek az Istennel, megbeszélem a dolgokat vele, elmondom a nyomorúságomat, és közben meg bújnak ki a kis magok a földből. Ez olyan jó dolog. Hát ez a magvetés, hogy akármilyen nehéz, de úgy még nem volt, hogy valahogy ne lett volna. És tényleg nekem ez a reménységem, hogy ha most lehet, hogy most paprikás krumplira, meg krumplilevesre vagyunk ítélve, de ez a mélység, amiben most vagyunk, ez kreatívvá tesz bennünket. Rengetegszer jártam már Kübekházán, mindig vonzottak azok a települések, amiről azt is lehetne akár mondani, hogy amerre a madár sem jár. Kübekháza egy picit ilyen, hiszen az ország csücskében van, és soha nem tűnt föl, már elnézést kérek, de ez a kis picike, nagyon aranyos ház. Kívülről pici, belülről viszont nagyon barátságos, és valahogy egy kicsit, mintha a falakból érezném a múltat is visszaköszönni. Gondolom, hogy ez nem ok nélkül van így. Hát valóban így van, az nagyon fontos szerintem egy ember életénél, hogy csak úgy van jelenne, hogyha van múltja is, és a múltat nem lehet végképp eltörölni, és nem is akarom. Ide köt az én gyerekkorom, és azt lehet mondani, hogy bár gyerekkoromban nem léptem erre a földre, ahol most beszélgetünk, de ez anyai birtok volt, nagyapámék svábok voltak, és az övéké volt ez a terület is, a mellette lévő is, meg még az után lévő is, de ez nem valami családi örökség, hanem mikor elvették nagyapáméktól, akkor sokáig TS tulajdon volt, és amikor a TS... Itt a falu csücskében tulajdonképpen. A falu csücskében, és amikor adódott lehetőség arra, hogy felosztottak abból a nagy portából 3 kisebb portát, az egyiket anyámék, édesanyámék. Visszaszerezték. Megvették. Hát gondolom, hogy azért ez így nem múlik el hatás nélkül egy gyerek életében, mert talán ugye gyerekként élte meg azt, hogy visszaszerezték. Mindenképpen, de legfőképpen úgy gondolom, hogy édesanyámnak volt ez egy szívének egy kis elégtétel, hogy azt, amit elvettek annak idején tőlük, azt ők visszavásárolhatták, még ilyen áron is. És hát akkor itt építkeztünk 2000-be, szép lassan, még most sincs egészen kész. Hát ez így szokott. Én azt látom, egy családi ház az soha nincs kész. És hát itt élünk,
miután a nagy politikai karrierem véget ért, akkor... De most azért nagyon messzire szaladtunk, mert én azért szeretném tudni azt, hogy ezen a picike településen, ami engem is, mint kívülről jöttet, mint idegent, mint gyütböntöt, ugye szokták Szegeden mondani, azért mégiscsak magával ragadott. Tehát milyen lehetett itt az élet az ön gyermekkorában? Tehát ugye nagyon sok polgármester a kis településeken, egy nagyobb városból jött, tehát idegenként szemléli. Hát ön szerintem itt minden ízében ismeri ezt a falut, az itt élőket is, meg az összes bokrot is talán. Ez valóban így van. Én azt hiszem, hogy nekünk egy nagyon gyönyörű gyerekkorunk volt. Semmi nem volt ebbe a faluba, de mégis mindenünk volt. Mert tudja, én azt látom a mai életünkben, hogy a társadalmi kapcsolatok, a kapcsolódási pontok hiányoznak. A közösségek. És a közösség. És most egy virtuális világban élünk, és akkor ez nem volt. Volt 2-3 kocsma, volt egy ABC, ami most is megvan, most már nagyon modern, nagyon szép, akkor egy ütött kopott volt, és igazából volt egy olyan kultúrház, ahol valóságos élet nem igazán folyt, de mégis mi gyerekek megtaláltuk a mi kapcsolódási pontjainkat, az árokparton játszottunk, kimentünk az érbe, számháborúztunk. Volt, hogy édesanyámnak már 11 órakor meg kellett fürdetni, mert olyan koszos voltam, mint az ördög, úgy néztem ki. És hát ez volt az élmény, és tudja, azt látom most, hogy ezek a mai gyerekek még játszani se tudnak igazán. De engem továbbra is még az is érdekelne, hogy itt milyen hatások érték ebben a faluban évtizedekkel ezelőtt. Ugye valamikor sváb telepesek hozták létre ezt a falut, mondta, hogy az önök családja is, legalábbis gyökereik szerint azért ehhez a nációhoz kötődik. Mit hozott magával? Tehát mi az, amiről azt lehet mondani? Mi az, ami ilyen makacsá tette? És akkor vetítsük egy kicsit előre azt, hogy miről fogunk majd beszélgetni. Hát ami meghatározó volt szerintem, és ez talán minden egyes kisközegre jellemző volt a 80-as években biztos, az, hogy kifelé zár, befelé pedig nyitottak voltak az emberek egymás iránt. Emlékszem, hogy talán nem volt olyan hét, hogy ne kopogott volna be nagymamámhoz a szomszédasszony, egy cigány szomszéd. Nagyon szerettük őket, jött, hogy egy kis hagymát adjon, egy kis kolbászt adjon, egy kis zsírt adjon nekik. Tehát nagyobb volt az egymásról tartság talán, de ebből talán jobban látszott is az, hogy a szeretet is más volt. Tehát nem voltak elidegenedve emberek. És most pedig, hogyha egy kicsit ugrunk, akkor azt látom, hogy az, amit egy falúnak a mozgató rugójának kellene lenni, az a közvetlenebb emberek kapcsolatok, ezek is kihűlőben vannak. Az a szeretett közösség, ami akkor megvolt az emberekben, az most már nincs. És én, hogyha most visszamegyek ki, csak 10 évet, hogy polgármester lettem, vagy 11-et, azt látom, hogy most sokkal nehezebb az embereket mozgatni egy-egy közös jó ügy mellett, mint mondjuk 11 évvel ezelőtt. Tehát egy óriási, úgy mondom, fejlődésen is átment az a mai társadalom, ahogy most vagyunk. Tehát gazdaságilag, infrastruktúrálilag, hát ez a falu is semmi nem volt. És most minden olyan közművel rendelkezünk, amivel mondjuk egy 5. kerület, Budapest 5. kerületében rendelkeznek az emberek. Hát azért most úgyse fogom hagyni, hogy itt a polgármester úr beszélgessen velem, mert már legalábbis olyan értelemben, hogy én szeretnék még mindig a kisfiú vagy kamaszfiú Molnár Róberttel beszélgetni. Hát szerintem oda vissza fogok kanyarodni, csak azt kell megértenünk, attól, hogy a körülményeink változnak jobb irányba, nem biztos, hogy az emberek is jobb irányba változnak. És amit én ennek a falunak köszönhetek... Ezt hívják globalizációnak, vagy individualizmusnak, és amit én ennek a falunak köszönhetek, az az, hogy valahogy mindig egy kontroll számomra, hogy megmutatja, hogy hát te innen jöttél, és ide tértél vissza, és neked itt van a helyed, és maradj te meg ugyanaz nagyban, 40, néhány évesen, mint ami voltál 20 évvel ezelőtt, vagy 8-9 évesen, vagy ki tudja hány évvel ezelőtt. Na, akkor ugorjunk csak vissza, így az időkerekét forgassuk vissza, mert engem az borzasztóan izgat, próbáltam néha azzal foglalkozni, hogy nagyon szeretek kis településeken, falvakon emberekkel beszélgetni,
hogy próbáltam azt kutatni, hogy az 50-es évek, a 60-as évek, a nagy politika, az mennyire érződött a pici településeken, mert ha egy levéltárba bemegy az ember, akkor nagyon gyorsan talál mondjuk a nagyobb városoknak az eseményeiről, fiataljairól feljegyzéseket, kisebb településekről, mintha nem is lettek volna, holott pedig az emberekkel beszélgetve pontosan tudom, hogy nekik volt véleményük, ők is lázadtak esetleg, történtek is dolgok, csak kevéssé tartják ezt számon. Tehát Kübekházán mondjuk a politika, ugye hát a nagy politika, így szokták ezt mondani, bár ezt a kifejezést annyira nem szeretem, mennyire éreztette hatását ugye a 60-as, 70-es években, vagy a 80-as években, amikor kezdtek levegőt venni? Hát az, hogy a 60-as években mennyire, azt nem tudom, mert 71-ben 71-ben születtem, de a falunak a történelmét átolvasva, emberekkel beszélve, nagyszüleim nagyon sokat meséltek erről. Nagyon érdekes a falunak a történelmi vonulata, mert ez a kis falu nagyban átélte azt, amit a világ átélt. Tehát első világháború, embereket vittek be katonának, meghaltak. Aztán ugrunk egyet, második világháború, ugyanez. Közte ott volt Trianon, és mivel itt vagyunk mi Magyarország csücskébe, az csak 1920 óta Magyarország csücske, mert 1920-ban a falu átkerült szerb területre, utána visszacsatolták egy határkorrekció folytán, úgyhogy azért beszélhetünk itt most magyar területen, mert volt egy korrekció és visszacsatoltak bennünket. Aztán ott volt a kolera, a tifusz, a járványok, minden megviselt bennünket, és például csak Trianonra visszatérve, hogy nem csak egy szimplán meghúztak egy vonalat annak idején, hanem az, hogy ez olyan hatása volt a falu életére, hogy például egy francia szerző egy könyvet is írt róla, 1930-as években jelent meg, Péter Laci bácsi, szőregi lakos történész, nagyon ismert professzor, ő át is adta nekem ezt a könyvet, francia nyelven van, hát a feleségemet próbáltam erre késztetni, hogy fordítsa le, de hát ez egy nagyobb terjedelmű mű. Csak azt akarom ezzel mondani, hogy ebből a könyvből is kiderül, meg a nagyszüleim elmondásából is, hogy nem csupán egy határvonalat húztak, hanem embereket, szerelmeket, sorsokat szakított szét ez a vonal. Tehát nem maradtak érintetlenek? Nem maradtak abszolút érintetlenül, és gazdaságilag is rányomta bélyegét a településre, hiszen utána, Trianon után a kübekházi parasztgazdáknak a földjeik román területre kerültek, és még pár évig úgymond kettős birtokos rendszer működött, hogy napkeltekor az emberek átmehettek a szomszédos ország területére a saját földjeiket megművelni, és napnyugtakor haza kellett jönni. Aztán ennek vége lett, és itt maradtunk mi ebben a csücsökbe, elszegényedve. Utána jött a második világháború a megtorlása, a kübeki svábokat vagy elüldözték, vagy maguk mentek el, kitelepítették őket, és a gyönyörű sváb házakba, innen-onnan agitációs propagandistákat, meg a párthoz közel álló személyeket telepítettek, és ez a falura teljesen rányomta a bélyegét, egy politúros kübekház, így emlegették Szeged szerte a falut, hogy a politúros kübek, politúros kübek, nem olyan tiszta volt, olyan szép volt, olyan rendezett volt, és hogyha most végigmegyünk az utcákon, lehet látni, hogy olyan négyzetrácsos a település szerkezete, hogy abban nincs egy azért úgy személyesebbre fordítva a szót, ilyen gyökerekkel, mint amit, ahogy kezdtük a beszélgetést, hogy hál' Istennek most abban a házban, annak a háznak a kertjében ülünk és beszélgetünk, ahol a szülei is éltek. Édesanyám. Meg akartam kérdezni, hogy egy ilyen, már elnézést a kifejezésre, de remélem nem veszi zokon, hogy egy ilyen falusi kisfiúból hogyan lesz országos politikus? Tehát hogy kezdődik ez? Hogy indul el? Hogyan tud azokba a körökbe bekerülni, ahol innen már út vezethet, mondjuk a parlamentbe? Hát ez vissza kell nyúlni kisiskolás koromra. No. Nagyapám az harcos antikommunista volt, és mindig szitta a rendszert. De nem volt ilyen valami vérlázító ellenforradalmár otthon magába,
És hát mindig mondta, hogy ezek hazudnak, ezeknek egy szavát ne Szöget higgyük ütött el. a kis Molnár És a kis Molnár fejébe. Robikába ez szöget ütött, és hát mondom, tehát nem verhetnek át egy egész országot, mert olvasta a Dél-Magyart, hogy milyen hazugság van ebben az országban, a társadalomban, és hallgattuk a Szabad Európa rádiót a ház kiskertjébe. És ugye az elhárítás zavarta az adást, Igen. és ezért recsegett, ropogott, és a nagyapámnak én fordítottam, hogy hallja, hogy mit mondanak. Én dugtam oda a fülemet, és mondtam neki magyarul, és valószínűleg valami azért bennem Ott is is maradt egy kicsi A fordítógép, fordítógépbe, és emlékszem, hogy másodikos lehettem, amikor Balogh tanítónéni megkérdezte az iskolába, hogy ki mit szeretne lenni. És az osztálytársaim azok elmondták, hogy rendőr, traktoros, mérnök, pilóta, minden is, amikor És azt mondta, hogy miniszterelnök. amikor Molnár Robikára került a sor, akkor én azt mondtam, hát akkor olyan még nem volt, azt mondtam, hogy az elnöki tanács elnöke szeretnék lenni. Na hát, ha egy kicsit szlengbe akarnék fogalmazni, akkor a tanítónéni dobott egy hátast akkor, és emlékszem, eljött édesanyámékhoz, hogy nem normális, a gyerek, hát nem ilyen hétköznapi foglalkozás, hanem az elnöki tanács elnöke akar lenni, és hát anyámék mondták, hogy hát tudják, de hát a nagyapja karjaiba szocializálódik, az esti mese után kötelező elem a tévéhíradót neki még végignézni, addig nem hajlandó ágyba menni, és valahogy így szocializálódtam politikai téren. Aztán, amikor már felnőttem... Na jó, ezek az álmok, de konkrétan hogy nyílik lehetősége egy fiatal embernek erre? Hát ez az Messze a fővárostól. antikommunista attitűd, ez úgy megragadt bennem, és emlékszem, hogy amikor már úgy bimbózni kezdett a demokrácia, akkor eljártam ilyen underground szegedi rendezvényekre. A Szeged vezetői elitjével kvázi együtt voltunk ott a kis különböző helyeken. Emlékszem, becsomagoltuk a Lenin szobrot, akkor fölvonultunk, a kopjafánál tartottunk ilyen ellenzéki megmozdulás, és rendőrsorfal állt még mellettünk. Volt egy szegedi költő, nem tudom, hogy arra emlékszik, ez Siklós András, egy ilyen nagy radikális kommunista ellenes verseket mondott, hát néha tele volt a gatyánk, azért megmondom őszintén, de valahogy ez úgy bennem ragadt, és amikor elkezdődött bimbózni a demokrácia, akkor úgy keresgettem a politikai palettán, hogy mi is az én habitusomnak megfelelő. És akkor még a Fidesz, azt valljuk be, hogyha valaki emlékszik még. Liberális volt. A közelmúltra, akkor ők egy eléggé liberális hangnemet ütöttek meg, ami az én falusi konzervatív ideológiai síkomtól, azok így elég távol állt, és azt mondtam nem. Az Antal Józseffékkel nagyon szimpatizáltam, MDF gyűlésekre is láttam, de én egy radikális gyerek voltam már akkor is. Hát itt Kübekházán lecsavartam a vörös csillagot egyik éjszaka 2 barátommal, kitekertük a nyakát. Ez nekem túl nyugodt volt. SZDSZ nem jött be a maga liberalizmusával, és hát maradt valami tényleg radikális, az pedig a kisgazdák voltak. Falusi gyerek vagyok, de mondjuk a föld, mint földművelés, az annyira nem állt hozzám közel, mert anyáméknak is volt paprikaföldjük, és tudom, hogy kénkeserves volt, mikor nekem ki kellett mennem segítenem paprikát szedni, vagy valamit. Ez nem, de viszont az a nemzeti konzervativizmus, az a nemzeti radikalizmus, amit ők megfogalmaztak, az nem állt távol tőlem, és eljárogattam az ő rendezvényeikre, egy helyi kazánfűtő hívta föl rá egyébként a figyelmemet. Eljárogattam, és megtetszett az a radikális hangnem, és azt vettem észre, hogy kikötöttem náluk, akkor már újságíroskodtam 19 évesen a Csongrád megyei hírlapnál, mint külső tudósító. Bőle István volt akkor a főszerkesztő helyettes, és ővele jóba lettem, és mondta, hogy írogassak nekik, és így kvázi ilyen kis tudósító voltam, és sajtófőnök lettem. A kisgazdáknál, és így bekerültem. Ugye úgy emlegették, én emlékszem, hogy Tordján József jobb Hát keze. ez még azért messzebb voltunk ehhez, ekkor még 89-et írtunk, és így kerültem be a kisgazda vérkeringésbe, és 90. január 20-án megismerkedtem Tordján Józseffel, és akkor nagyon kemény hangnemet ütött meg, rá is szállt a ellenzék, az akkori kormány, mindenki, és ez nekem nagyon tetszett, hogy van egy ember, aki széllel szembe megy, radikális, megmondja az igazat, és
én úgy éreztem, hogy nekem oda kell letennem a garast, le is tettem, meghívtam egy rendezvényre, és olyan precíz, olyan profi szervezés volt, és akkor már többet is szerveztem neki a megyébe, hogy amikor a kormány megalakult, az Antal kormány, akkor nem sokra rá, ő közöttük egy konfliktus támadt, a 47-es földprogram kapcsán, meg egyéb ilyen dolgok kapcsán, talán az is, hogy ő nem lett a kormányban miniszter, nem vállalta föl Antal azt a felelősséget, hogy a Tordjánt ezzel a radikalizmusával az ő nyugodt erejű kormányzásába bevigye, és a két barátból lett egyfajta ellenlábas, és ennek én is szenvedő alanya voltam, meg kirúgtak a sajtófőnökségemből, és hát volt olyan, hogy tettlegesség is belém is Nézzük meg a rúgtak. felfele ívet, ugye, mert onnan lehet nagyon zuhanni. Tehát, hogy lelkileg hogy élte mégis azt meg, hogy tényleg nagyon hamar, nagyon gyorsan bekerült a fősodorba. Igen, akkor még azt hozzá kell tennem, hogy 1991-ben, mikor Tordján Józsefet megválasztották kisgazda elnöknek, látta ezt a precíz szervezést, meg tényleg az odaadást, és azt arra kért meg engem, hogyha őt megválasztanák kisgazda elnöknek, akkor menjek föl hozzá, és legyek én a szervezési osztályvezetője. És akkor azt mondtam neki, Józsi, majd megbeszéljük. És állta a szavát, megválasztották elnöknek, és rá egy hónapra csöngött a telefon, megyek, azt mondtam, hogy igen. Hát szüleim, édesanyám, meg nagymamám teljesen ki volt kelve magából, hogy hát nem fogod tudni megállni a helyedet, mit akarsz, és azt mondtam, ha csak egy hónapig leszek ott, már akkor is megértem, mert tudok abból is tanulni. És hát tényleg egy tanulóidő volt, mert addig még 1998-ban nem választottak meg parlamenti képviselővé, addig ott voltam a második vonalba, és szívtam magamba a jót is, meg a rosszat is. Tehát amikor látom például a mai közéletet, meg a mai viszonyokat, akkor nem úgy nézem, mint egy kívülálló politikus, bár messze vagyok 200 kilométerre a parlamenttől, hanem úgy, hogy belelátok a fejükbe, és látom a gondolataik menetét is, hogy egy-egy döntésüket, egy-egy retorikai megnyilvánulásukat mi motiválhat hátulról. Na de ha már ugye arról beszél, hogy látja őket most kívülről, hogy belülről mi van, de azért önt is elkapta ez a mókuskerék, Hát aminek aztán nem lett jó vége. Nézze, én úgy gondolom, hogy aki belevág a politikába, az számítson arra, hogy őt meg fogja a mozdonyfüstje csapni, és attól nem nagyon tud szabadulni, és minél inkább benne van, a mélyére megy, annál nehezebb lesz attól elszakadnia, és hát úgy hiszem, Isten is produkál olyan helyzeteket időnként, amikor késztények elé lesz az ember állítva, és eldönteti, hogy most elveszik, vagy azt mondja, hogy akkor nem vállalom tovább. Az én életemben elveszés volt egy időre, mert én gyerekkoromban, hát most beszéltünk róla, hogy nagy politikai karrierről álmodtam, hát elnöki tanács, elnökség az nem jött össze, de a parlamenti képviselőség és a parlamenti jegyzőség az igen. Élveztem a csúcsokat, a politika hamis reflektorférét. Őrölték itt a malmok kerekei. A malmok örlődtek, és én is fölörlődtem elég rendesen ebben a dologban, mert sok olyan kompromisszumra késztetett rá a nagy politika, amit bár nem akartam vállalni, nem akartam vállalni, de mégis muszáj volt, mert a parlamenti fegyelem, a frakciófegyelem kötelezett. És ekkor merült föl bennem egy filozófikus kérdés, először talán, hogy egy országgyűlési képviselő, egy parlamenter kinek tartozik felelősséggel? A pártelnökének, a pártjának, vagy a választóknak, hát akár egy nemzetnek. Most kevés politikusban merül fel ez a kérdés. De nézze, én úgy gondolom, hogy ha a politikáról beszélünk, akkor ez óhatatlan, ezzel szembesülni kell, mert ez egy kardinális kérdés, hogy kinek tartozom én felelősséggel. Nem sokan törekednek arra, hogy ezzel a kérdéssel szembesüljenek. Akkor az a percemberkék dáridója kategória. Meg ezt, hogy ez a karrier így véget ért? Hát akkor, amikor kikerültem a parlamentből és munkanélkül lettem, azt mindenképpen kudarcnak élem hogy meg. Hogy éltek akkor? Nap, mint nap? Amikor kikerültem a parlamentből? Igen. Hát 20-valahány ezer forintból. A feleségem is elveszítette az állását, adminisztrátor volt,
elveszítette az állását, én is elveszítettem, és mivel nem ilyen politikai jövőről álmodtam, hanem tényleg arról gondoltam, hogy ez sokáig fog tartani, és egyre magasabbra fog énvelni, ezért nem voltak tartalékaink, nem spájzoltunk be a holnapra, mondjuk nekem nem voltak olyan üzleti kapcsolatom, amiből esetleg honorálták Nem volna az én építkezett? döntéshozatali dolgaimat, és ezért katasztrófaként De hol éltek akkor itt éltünk meg. Kübekházán? Pesten éltünk, Pesten, aha. de akkor már épült ez a ház, és amikor kipottyantam a parlamentből, és minden egzisztenciámnak vége lett, akkor ide kerültünk egy bebútorozatlan lakásba, ebbe a házba. A feleségem egy laticelen aludt, én egy pricsen. Azért választotta ő a kényelmetlenebbet, mert a prics az puhább volt, és a dereka fájt. És hát nagyon nehéz körülmények között voltunk, nem hullott ki az Nem volt ennivaló. lelkiismeret furdalása? Hát nem tudom, hogy lelkiismeret furdalása, fájdalmaim voltak, hogy ezt érdemeltem, hát kiszolgáltam a kormányt. Magára gondolt? Kiszolgáltam a kormányt, kiszolgáltam a választókat, mert jöttek hozzám emberek, egyiket se küldtem úgy el, hogy akkor hagyjanak békén, nem foglalkozom velük. Akiknek tudtam, mindent igyekeztem elintézni, lobbizni az ő ügyeikbe, és hát úgy gondoltam, hogy hát ezért én elvárhatom azt, hogy majd egy jó helyre kerüljek a listán, vagy megválasszanak képviselőnek, és ezzel szembesülni, hogy a MOR megtette, a MOR mehet, hát egy nagyon fájdalmas dolog volt, és tudja, mi volt ebben a legfájdalmasabb? Az, hogy mindenki bátorított, hogy ne aggódj, most kikerültél, de segíteni fogunk rajta, és amikor hívtam őket telefonon, hogy akkor itt vagyok munkanélkül, már ennivalónk sincs nagyon, mert 20 000 forintból rezsit, lakástörlesztést fizetni, meg enni nagyon nehezen lehet, és azt mondták, hogy majd hívnak. És hát még azóta is várhatnám, hogy hívjanak, és akkor szembesültem azzal, ami azóta is meghatározó az életemben, és így kell valahogy a világi politikához állni, hogy a borban van barátság, a bajban nincs. Tehát ezt mindenkinek szembesülni kell azzal, akik most fognak kiesni a politikai életből, hogy lehet, hogy most még megy a szekér, de amikor nem megy a szekér, akkor barátok sem lesznek. Már. És harcos társak sem lesznek, és nem ismernek meg, és nem válaszolnak az e-mailre, és nem veszik fel a telefont. Hát én ezeken átmentem, de én azért most már nagyon-nagyon hálás vagyok. No szóval a mankókat azt hiszem, hogy megszerezte, legalábbis itt a családja körében ez látszódik. Ugye mindig a szülők azok, akik igazából tanulnak a gyerekektől, tehát a mankók, a család megvan. Tehát hogyan épül ez föl tulajdonképpen? Mégis. Egy család? Hát, hogy nem a család, hogy épül föl, hanem, hogy mi segített miben. Tehát az Isten segített a családot fölépíteni, vagy a család fölépülése segített abban, hogy az utat megtalálja? Hogy volt ez? Hogyan épülnek ezek egymásra? Hát Isten megragad bennünket. Nagyon érdekes volt a mi életünk, és nagyon nehéz. Azt gondoltam, hogy amikor vége a parlamenti képviselőségnek, akkor összeomlott minden, és sokan vannak így emberek a mai életünkben, és hogy azt gondolják, hogy akkor olyan nagy mélység és vége, hát nálunk akkor kezdődött minden valójában. Egy kutyamacska házasság, 7 év, ez a kritikus pont 7 év. Engem megválasztottak, miután vége lett a parlamenti képviselőségemnek, 5 hónap munkanélküliség után falu polgármesterévé, 4 jelölt ellenébe kaptam 70-valahány%, tehát elég magas százalékot kaptam, és úgy gondoltam, hátradőltem a karosszékbe, meg a fotelbe, és akkor azt gondoltam, most már akkor minden rendeződni fog, ki fogjuk fizetni a fölhalmozódott tartozásainkat, lesz a hűtőbe ennivaló, és már minden rendezni fog, és majd berendezzük talán még a lakást is, meg minden. És kifizettük szép lassan a hiteleinket, a fölhalmozódott sárga csekkeket, és 1 évvel a választások után, 2003-ban, amikor a feleségem elvégezte a jogi egyetemet, akkor én mondtam neki, hogy pihent ki magadat édesanyádnál, és ő ezt jó ötletnek tartotta. Nem ellenséges lépésnek? Nem ellenséges lépésnek, és amikor volt egy mindenki karácsonya ünnepségünk, akkor már 2 hete volt távol, hívtam, hogy mikor érkezik, és azt mondta, hogy nem jön. És akkor én úgy megtorpantam, és megkérdeztem, tehát miért nem jössz?
át kell gondolni az életét. És hát ugye egy politikus azért némi raffinériális szert tesz a politikai életéből, és én egyből a dolgok mögé láttam, és rákérdeztem, el akarsz válni? És azt mondta, még az is lehet. Na, akkor összetörtem. Akkor megértettem azt, hogy amíg ment a szekér, addig voltak harcostársak, barátok, cimborák. Mikor már nem ment a szekér, munkanélkül lettem, akkor ezek eltűntek. Véget ért az anyagi biztonságom. 20-valány ezer forint az nem biztonság, és ott még annyira akkora egóm, hogy nem mentem be a munkahogyi központba. Jó napot kívánok, Molnár Róbert, volt parlamenti képviselő és jegyző vagyok, és szeretnék munkanélküli segélyért folyamodni, hanem inkább vállaltam a nélkülözést, a szegénységet, és amikor megválasztottak polgármesternek, akkor azt gondoltam, minden rendben lesz, és egy évre rá a munkamániámnak köszönhetően kiküzdöttem a házasságomból a feleségemet is, és nem jött haza. És akkor tényleg a kiskutyámmal, az is egy fehér volt, mint ez a fehér pulimmal maradtam együtt a lakásba, és akkor elgondolkodtam olyan dolgok felől is, amiről egyébként nem gondolkodtam korábban. És én azt látom a mai helyzetben, és ha most lehet ugrani egyet, hogy ez a válság, amivel van ez a társadalom, ez nem gazdasági válság, hanem egy lelki, szellemi, erkölcsi, morális válság, de arra jó lesz, hogy elgondolkodnak az emberek arról ebben a helyzetben, amiről korábban nem. Nagyon érdekes, nem akarok ilyen messzire kanyarodni, de az új pápa, ugye Ferenc pápa, nem tudom, hogy merre fogja elvinni ezt az egész kérdést, de azt hiszem, hogy ebben is érződik. Tehát nem véletlenül esett rá a választás, tehát nem véletlenül Ferenc pápa lett, ugye, hogy felszállt a fehér füst, mert ezt a válságot mindenütt érzik, de nem akarok ennyire elkanyarodni, hanem maradjunk a személyes életénél. Hogyan hódította vissza a feleségét, akit mellesleg azért nem kis balhék közepette sikerült meghódítani? Hát a gyerekkoromról is beszéltünk, hogy elég harcos voltam, és a mi ismertségünk is egy ilyen volt. Egy politikai rendezvényen ismertem meg őt, édesapja városi képviselő volt Nyíregyházán, és mikor jöttek arra a rendezvényre, melyet én szerveztem még Tordján Józsefnek annó, a édesapja végig a kocsiba egy Molnár nevezett embert cidott. És amikor begördült az édesapja, hát ismertem régről, akkor lekezeltünk, és bemutatkoztam a feleségemnek, akkor még nem tudtam, hogy ő lesz, és bemutatkozom Molnár Róbert, és hát a feleségemnek ez összecseng, apám szídott egy molnárt, itt van ez a molnár, hát akkor úgy kell erre nézni, mint egy potenciális bűnözőre, de nem engem szidott, bár biztos, hogy szidott engem is, mert utána, amikor mi összeszerelmesedtünk, és a édesapja nagyon nem akart ezt a házasságot, féltette egy nagy politikustól, akkor elhatároztam, hogy akkor én megszöktetem otthonról, és titokban volt az esküvőnk, korai reggeli időpontban Budapest 2. kerületi önkormányzatnál egyik ismerősöm által egy ilyen protekciós időpontot néztünk ki, és tulajdonképpen titokban 5-en voltunk a házasulandók, meg a tanúkkal együtt ezen az esküvőn, és utána a feleségem ment haza Nyíregyházára, én pedig maradtam Budapesten, és úgy buktunk le, hogy egyszer a feleségem nagyapja megpillantotta a más színű útlevelet, hiszen diplomata útlevele volt a feleségemnek is a képviselőségem révén, és elkezdte lapozni, és annak a hátsó oldalában be volt ütve. Hát a feleségem ugyanazt a nevet használja most is, mint lánykorában, de be volt írva, hogy Molnár Róbert képviselő felesége. És akkor hát kinyílt a szem, és akkor tudtuk, hogy most már nem lehet tovább titkolni ezt a dolgot, és mondta a feleségem, hogy akkor most menjünk ki, van Nyíregyháza mellett, illetve akkor volt egy ilyen kis nyaralójuk, menjünk ki a tanyára, és mondjuk meg az apjának. És én a bátor politikus. Előkerült a kasza? Nem, hát kasza nem, de kevésbé drasztikus volt a helyzet. Én a bátor politikus, ott ültem egy széken, feleségem mellettem, és bögdösött a lába, vagy akkor most már mondd el, hogy most már elvettél feleségül, és én nem mertem, az apja egy nagy darab joviális, határozott ember, és nem mertem megmondani, és akkor a feleségem mondta, apa, Robi elvett egy pár héttel ezelőtt feleségül. Édesapja bement, hát nem pezsgőt bontott, hanem hozta a hokerdit, oda csapta a feleségem lába elé,
és tudtam, hogy itt nincs mese, ezután már csak a disznőlőkés jöhet, úgyhogy szó szerint elmenekültünk onnan. Ment a kerti öntözőrendszer, emlékszem, hogy azon keresztül futva mentettük az írhánkat, beültünk a kocsiba csuron vizesen, elmentünk, és több hónapig, de talán amíg rendeződött a Ági szüleivel az életünk, az talán még 3 évbe is belekerült, de több hónapig semmi kommunikáció nem volt. Ennyit küzdött a feleségért, Ágiért, és aztán mégis itt a munka oltárán, hogy így mondjam, feláldozta. Azért volt mind gondolkoznia, amikor a fehér kutyájával magára maradt. Hát tudja, mit látok én? És amire engem Isten tanított, az nem a jogi egyetem volt, meg a másik egyetem, amit elvégeztem, hanem az élet, amiben Isten megtanított arra, hogy levelező tagozaton házasságot nem lehet ápolni, meg végezni, hogy ahhoz 2 ember szükségeltetik, és hát valóban igaz, hogy én küzdöttem érte, harcoltam, majd, hogy nem az életemet adtam érte, és utána a nemzet oltárán áldoztam fel őt, mert egy önmegvalósítás mókus kerekében lévő embernek nem számít semmi, csak az, hogy megvalósítsa önmagát, álmait, és amikor átvettem a falut, ez egy romokban lévő falu volt, most szószoros értelmében is lehet ezt érteni, adóssághalmazza, és azt mondtam, majd én megmentem a falut, akkor még nem voltam hívva, azt mondtam, hogy majd én megváltom ezt a falut. Hát. És erre rááldoztam az én életemet, reggel mentem 7 órakor, hajnal 2-kor hazaértem, és tényleg ilyen levelező tagozaton működött a mi házasságunk, papírfeszniken üzengettünk egymásnak, a feleségem államvizsgázott, nem nagyon foglalkoztam vele, és hát egy államvizsga, főleg a jogi egyetemen, az kikészít normál viszonyok között is embereket, nem így, és amikor elvégezte, akkor hát elment anyukájához, és nem jött vissza. Na, igen. És azt tapasztaltam meg az én életemben is, és ezt látom nagyban a társadalom életében is, hogy amikor a fogódzók kiesnek a kezünkből, akkor ha mi kitárt szívűek vagyunk, akkor jöhet valami más, vagy valaki más. Az én életembe eljött az Isten ebben a pillanatban, mert akkor azt mondtam, addig én jó buzgó vallásos emberként úgy éltem az én vallásos életemet, hogy eljártam én a templomba, de nem mondja meg nekem az Isten, hogy én mit csináljak. Mutattam neki, hogy hát itt a díszvilágítás, amit én csináltam, itt a parlamentből leselejtezett vörösszőnyeg, és milyen Isten vagy te, hogy én nem kellettem neked, aki meg agyonra lopta mellettem magát a parlament vacsorba, az meg újra képviselő lett, én meg aki ezt nem csináltam, én nem kellettem, milyen Isten vagy te? És tudja, azt értettem meg az életemben, hogy Isten a pöcre nem indul, nem olyan, mint mi vagyunk sokszor, hogy akkor jön valami negatív kritika vagy beszólás, és akkor már egyből agyon akarjuk ütni a másikat, ő csendes vizeken nevez, és majd tudta, hogy ő eljön még az az idő, amikor én térdre ragyok ő előtte. És hát eljött ez az idő, amikor a feleségem elhagyott, és már mindenki elhagyott, és már senki nem volt körülöttem a kis kutyámon kívül, aki tényleg hűséges volt, lehet így mondani, hogy aki. És akkor azt mondtam, hogy most mit akarsz, Uram, hogy cselekedjem. Tehát egy kérdés volt. Az, hogy alázzam meg magam az ő kezei között. És megaláztam magam az ő kezei között, és akkor eljutottam a feleségemnek a lelkipásztorához, Vég Tamáshoz, ő egy fasori református lelkész. Feleségemmel együtt összehívott bennünket, és azt mondta, hogy ne gyalázzátok az Istent, mert amit az Isten egybe szerkesztett ember szét ne válassza, és én, mint körzeti orvos, beutallak benneteket most a traumatológiára. És ez a traumatológia egy Biatorbágyon lévő missziós központ volt, amely már 50 éve működött. Házaspárok lelki gondozása, férfiak, asszonyok lelki gondozása és gyerekes családi hetek szervezése, az ő profiljuk már fél évszázada, és elmentünk ide. És a politikus, a nagy politikust egy kis köszöntőigével fogadták az ajtóba. Nem tudta senki, mindenki, ha azt lehet mondani, hogy véletlenszerűen húzott egy kis igéskártyát, de tudom az életemben, hogy nincsenek véletlenek, és az az ige pedig az volt, hogy van nálam hely, álljak kősziklára.
Azt se tudtam, hogy kinél van hely, mi az a kőszikla, de utána elkezdődött ez a hét, és ezen a héten egy megdöbbentő dolog történt. Azt hittem, hogy valami összeesküvés folyik ellenem. Azt mondta a lelkész, hogy ezen a héten egy bizonyos politikus, olyan hadvezér életét fogjuk boncolgatni napról napra. Ez egy 5 napos hét volt, akkor elöntött az ideg, hogy akkor, mint a voodoo bábú, akkor engem fognak itt majd lövöldözni, a politikus, mert gondolom, hogy tudják, hogy én az vagyok, de nem tudott senki semmit. Senki sem. Jaj, És- nagy politikus, az csak az önmaga körében nagy politikus. Igen, és úgy képzelje el, hogy valóban egy hadvezér, egy dicső politikusnak az életét boncolgatták, egy Námán nevezetű szír hadvezér életét, aki nagyon sok sikert elért az életébe, nagyon sok csatát megnyert, dicsőítette a nép, fölnéztek rá, elintézett embereknek dolgokat, minden, megmentette a hazáját, de történt valami bibi az életébe, mégpedig az, hogy leprás lett. És az ószövetségi könyveket, hogyha olvassuk, aki leprássá lett, annak valamit kellett tennie, kiáltani kellett, hogy aki körülötte vannak, menjenek-e minél távolabb, mert hogy a lepra az terjed légúti fertőzés által is. Ajaj. Vannak családi konfliktusok, lehet hallani. A lepra, és most képzelje el, hogy itt van ez a dicső Námán, mint politikus hadvezér. Már bocsánat, de Mi a apáért probléma? szólnak. Semmi. Marcelka, kisfiam, szeretettel. Egyébként arra rájöttem, hogy a konfliktusokat hagyni kell, hogy ők maguk között maguk rendezzék egymás le, mert között. nem kell mindig, mert nem lesz ott apa meg anya mindig, hogy megoldja az életüket. Mint hogy ennek a Námánnak se volt ott Igen, térjünk az vissza, életébe igen. senki, és kiáltozni kellett a dicső politikusnak, hogy akkor távozzatok tőlem, akit körbeölelt korábban a nép, most annak azt kellene, hogy távozzatok, mert egy leprás vagyok. És a lepra az egy bőrbetegség, rothadt a hús, büdös volt, foszlott, és előbb-utóbb meghalt nagy fájdalmak, meg kínok között. És egyszer olvastam egy orvosi könyvbe, hogy 1982-ben tudták gyógyítani. Igen. De ez a Námán történetét, ahogy boncolgattuk napról napra, rájöttem, hogy hát ez én rólam szól. Hát ott voltam én a dicső politikus, sok csatát megnyertem, dicsőítettek a választók, egy csomó mindent elintéztem, és velem is történt egy bibi, az én leprám, az, hogy kikerültem onnét. És eltűntek a barátok, nem volt már senki körülöttem, ez egy nagyon nehéz helyzet volt földolgozni. És ez a Námán elkezdett protekciókkal után menni, mert hallotta egy rabszolga kislánytól, egy zsidó kislánytól, hogy az ő hazájában van egy próféta, aki gyógyítja ezt a betegséget. És nagyon érdekes, ez a Námán a zsidókat igázta le annak idején, és most oda kéne az ellenséghez menni, akiket leigázott. Ez egy nagyfokú alázat szükségeltetett volna hozzá, de ez a Námán az egészsége érdekében elment oda, és arra gondolt, hogy ez a próféta Elizeus majd egy piros szőnyeget terít elé, és fogadja, és nem ez történt, mikor oda ment, hanem kiüzent a szolgájával, hogy menj el a Jordánba, és fürödj meg 7-szer, és megtisztulsz. Na hát erre bedurrant a feje, hogy ő neki mondják meg, hogy fürödjön meg, mikor az ő országában sokkal jobb vizek vannak. És nem, fogta magát, és elment. És az a csodálatos ebben a történetben, hogy voltak egyszerű, jóra való szolgái, akik azt mondták neki, hát gazdám, hát hogyha ez a próféta többet kért volna tőled, az aranyadat, az ezüstödet, akkor megadtad volna neki, csak azt kérte tőle, hogy fürödj meg 7-szer a Jordánba, és megtisztulsz. Engedelmességet kért. És utána megtette ezt, megfürdött, és a Biblia azt írja, hogy olyan lett a bőre, mint a baba bőre. Mert engedelmesség szükségeltetik a politikusnak és is. akkor hát hogy volt ez az ön megfürdése akkor? Hogyha... Hát ezt a történetet boncolgattuk estéről estére, napról napra, és egyre sejlett föl bennem, hogy ez a történet az én sztorim. És úgy képzelje, hogy csütörtökre olyan rosszul lettem már, a bűneim rám roskadtak, a politikai bűnök, az egyéni bűnök, a fiatalkori bűnök, a gyerekkori bűnök elém jöttek, hirtelen megnyílt a szemem, és azt éreztem, és azt mondtam a lelkipásztornak, aki ezt a hetet vezette, hogy Laci, hogyha én nem tudom letenni a bűnömet, én reggelre meghalok. És úgy is éreztem. Azt éreztem, hogy valaki szorongatja a torkomat, és ez a valaki, a sátán lehet, aki már nem koktélozgatni akar, mint annak idején velem, hanem az életemet kéri, és összeírtam egy papírfeszünre, egy A4-es lapra az én bűneimet, húztam 2 vonalat,
gyerekkor, fiatalkor, felnőttkor, és taxatíve jogászként egymás alá odaírtam. Paráznaság, lopás, hazudás, korrupció, csalás, álnokság, képmutatás, farizeusság, politikai bűneimet is felsoroltam. Ezek nagyon kemény dolgok voltak, és úgy képzelj el, mikor fogadott ez a lelkipásztor, 3 óra hosszáig tartott, Míg hogy én a bűneimet felsoroltam, zokogtam. De most a szemeserebben pedig hát... Zokogtam, a taknyomnyálam, elnézést, hogy azt mondom, egybe volt, ilyen amplitúdókat írt le a kedélyállapotom, és amikor végeztünk, és minden egyes, ami elém jött bűn, ki volt húzva, ki volt pipálva, azt mondta az a lelkész, hogy most tépjem össze ezt a papírt, és ezt az adós tudja, levelet, azért- csak ez még fontos, hogy ezt az adós levelet húzzam le a WC-be, mert Isten a megvalott bűnöket így vette a tenger mélyére, és ezt megtettem. Igen, pont ezt akartam mondani, akkor jó, hogy megvártam, míg elmondja végig, mert én szerintem ahhoz is rettenetesen nagy erő kell, hogy valaki egyáltalán összeszedje, és maga előtt elismerje ezeket a bűnöket, nem hogy mások előtt. Nézze, én azt értettem És meg... tényleg azt gondolja, hogy ezután- bűnöket követett el? Most Igen, őszintén. Őszintén. Sok mocskosságot elkövettem az életemben, politikusként is. És tudja, arra jöttem rá utólag már, mert én mindent utólag értek, meg én ilyen fafejű vagyok, hogy amikor benne vagyok, nem, csak utólag, amikor már elkövettem, megcsináltam, akkor értettem meg, hogy micsoda rossz dolog volt ez, hogy megcsináltam. Azt értettem meg, hogy nagyfokú alázat szükségeltetik ahhoz, hogy egy ember igazán vezető lehessen. Tudja? És ezt látom azóta már, mióta hívő vagyok idestova 11-12 éve, hogy, és látok életeket, példákat, amit nem a templomból merítek, hanem olyan hétköznapi hívő emberek életéből, akiket Isten használ kis vagy nagyobb dolgok elvégzéséhez, hogy alázat nélkül nem megy. És ezt látom a mai politikai élet rákfenéjének is, hogy alázat nincs benne, és alázat nélkül nincs vezetés. Hát más sincsen Más sincs, de ahogy kicsibe én nekem férnek is, alázatosnak kell lennem a családommal, a feleségemmel szembe. Elárulom, hogy van, amikor nem megy. Ugyanúgy kell nekem így viszonyulnom a társadalomhoz, ahhoz a faluhoz, amelyet Isten arra adott egy ideig, hogy én ennek a falunak sáfára legyek. És ez nem valami magasabb szintű, hogy fogalmazzam, identitás, hanem szolgálat. Hát igen, én azt hiszem, hogy ezzel megpróbálják többször szembesíteni a most dolgozó politikusokat, de nehezen megy. Na most, hogyha megint bekerülne, be akar egyáltalán kerülni? Nézze, nem vagyok a magam ura, hanem az Istené vagyok, és én amikor megtértem, azt mondtam, leborultam térdre, ezen az ominózus alkalommal, és azt mondtam Istennek, hogy most már azt szeretném, hogy a te gyermekedként, a te szolgádként éljek, és ahova te küldesz, én oda megyek, és amit te akarsz, én azt fogom csinálni. És hogyha Isten azt mondaná, hogy menjek, akkor megyek, de el kell mondanom, nagyon jól érzem magam 200 kilométerre a parlamenttől, és bár nem vagyok távol tőle, tehát nem vagyok ilyen távol a politikától, mert úgy gondolom, hogy aki gyerekkorában már ott szívta magába, ott a családi közegébe ezt a politikai átitűdöt, meg a szabad Európán szocializálódott, meg a nagyapja karjaiba. Most nagyon nehéz egy település, egy kicsi település vezetőjeként, és akkor hát nem tudjuk úgyse megkerülni, hogy egy picit beszéljünk a mindennapokról, a hétköznapokról, most nem a család vonatkozásában, hanem mint településvezető. Hiszen elárulhatjuk, hogy azért is jártam itt többször, mert problémák vannak, gondok vannak, ezért is kérdeztem, hogy nem akar-e visszatérni. Hát nézze, hogyha Isten azt mondaná, hogy Molnár Róbert, helyben meg lehet ezt oldani? Helyet készítettem neked, akkor természetesen megyek, és kész vagyok arra, hogy Hogyan lehetne menjek. megoldani? Akkor beszéljünk már erről. Már mit? Hát ezeket most ugye hát rengeteg dologról beszélhetnénk, már gond az van bőven, de akkor maradjunk Kübekházánál, maradjunk egy falu szintű problémánál, vagy hát itt is több probléma van, csak hát beszéljünk, kevés a pénz, és úgy tűnik,
hogy talán a központi akarat nem abba az irányba viszi ezeknek a falvaknak az életét, hogy felvirágoztassa azokat, mint ahogy mondál, hanem éppen ellenkező irányú tevékenységet látunk. Most nagyon szépen körülírtam, Igen. de nem az én dolgom, hogy erről beszéljek. Tehát ön mit lát, és mi az, amit ő megoldásnak látna, ha ott ülne a parlamentbe? Tegyük fel. Van parlamenti tapasztalatom, nem túl sok, 4 esztendő, de előttem még másik 6-7 év ott a parlament körül, meg a parlamentben is, és egy valamit még fiatal, azt kell mondom, gyerekkorban, amikor 20 évesen ott ültem a parlamenti szakértői páholyban, megértettem. A világi politikának, hogy ha nem tud eredményt elérni, akkor mindig kell egy ellenségképet kreálni, akire rá tudja fogni azt, hogy miért sikertelen ő, vagy miért nem sikeres az, amit csinálnak. Ezt egyébként a Ébresztő Magyarország könyvemben ki is fejtettem a Nesquik kakaó kapcsán, ugyanis volt fiatal koromban egy reklám, amely úgy hangzott, hogy ha nem baj, hogyha megittem még egy pohár kakaót, fogd rá a nyuszira, hogy ő itta meg. Talán emlékszik erre a reklámra. Igen. És hát ez a politikai életre is igaz, tehát ha nem tudok sikert elérni, már pedig úgy gondolom, hogy olyan nagy a káosz, hogy ebbe akármilyen politikai oldal lenne, nem nagyon tudna zöldágra vergődni, akkor kell egy ellenségkép, akire rá tudod azt fogni, hogy miért vagy te sikertelen. Ez van ma is, most is így van, de most annyiba változott a helyzet, hogy megsemmisítő vereséget szenvedett a baloldal. Ezért kell egy nagyobb ellenségképet festeni a magyar égboltra, és úgy gondolom, hogy ez az Európai Unió, az Európai Közösség, mint valami mumus, aki bennünket, ezt a drága magyar népet le akarja rohanni. Az érdekesség a dolognak, hogy az Európai Integrációs Bizottságban voltam, amikor még nem voltunk az Európai Unió tagjai képviselőként, és azok a képviselőkkel voltam együtt, akik akkor annyira dédelgették és pátyolgatták az Európai Uniót, és én elmondtam, hogy nagyon jó dolog a fúzió. Én egyébként fúziópárti vagyok, meg közösségpárti vagyok, ez talán úgy ki is rajzolódik az én életemből, meg összefogáspárti vagyok, de ne képzeljük azt, hogy az Európai Uniónak csupán csak azért kellünk mi, hogy ez a kis 10 milliónyi magyar nép, ez itt ne legyen egy fehér folt itt az unió területén, hanem azért, mert ez piac is. Hát világos. Kicsik vagyunk, de mégiscsak piac, és ott van nyugaton a fölhalmozódott húshegyek, vajhegyek, vagy valami, ezeket ki kell osztani, el kell adni. Az olcsó munkaerő, kell az olcsó kell munkaerő, a kihelyezendő igen, hitelnek a bérmunka, piac, kell a világos. bérmunka, és hát akkor azt mondták, hogy én ezt rosszul látom. Mert hogy csak segíteni szeretnél. Igen. Én egyébként az európai gondolatnak, amit Erasmusék is megfogalmaztak, hogy közös Európa, kulturális alapokon szerveződő Európa, én ezzel egyetértek, de valljuk meg, hogy a mai Európai Uniós fúziótagságunk miről másról szól, csak a gazdaságról. És az életünk nem csak gazdaságból áll. Sőt, azt látom, hogy a gazdaság a legnagyobb nyomorunk, és hát én ezt látom fő problémának, hogy festünk egy ellenséget az égboltra, és nem ismerjük be, nem vagyunk őszinték a választókhoz. Hát ugye az egész rendszert kéne egy kicsit átstruktúrálni, nem? Vagy mire gondol? Alázat nélkül nem fog menni, de ez a helyzet, ez a legnagyobb egóval rendelkező vezetőket is megtöri. Én úgy gondolom, hogy egy új látásra van szüksége Magyarországnak, most is csak azt tudom mondani, Churchill, meg a világnak is, Churchill egy nagy formátumú világi politikus volt, de nagyon sok bölcsesség szorult belé. Azt mondta Churchill, hogy a politikus a következő ciklusra gondol, az államférfi a következő generációkra. Én azt látom, hogy ez az államférfiú attitűd hiányzik a mai magyar közéletből, biztosan hiányzik, és vannak politikusaink, akik berendezkednek a következő 4 évre, és tudom magamról, mert én is ilyen voltam, attól rettegtem már féltávon, 2 év után, hogy leszek-e én a következő ciklusnak majd képviselője. Tudja? És addig, amíg egzisztenciális kérdés Magyarországon az, hogy politizál, mert hogy ebből él, és elég jó meg lehet élni, mert magas a
jóval magasabb a politikus tiszteletdíj, meg a fizetés, meg az egyéb csurranott csöppenő más lehetőségek, mint a mondjuk jogászként megélni. És azt kell mondanom, hogy jogászként megélni, amikor a jogi egyetemet első éve végeztünk, a nemzetközi jogtanárunk azt mondta, hogy eljön még kollégák az az idő, amikor az utca egyik felét közgazdászok, a másik felét jogászok fogják takarítani, és ezen mi fölháborodtunk. És most ez van. Egy utolsó kérdést engedjem el már itt a végére, mert ahogy így végighallgattam, nagyon szép ez a történet, és nagyon tanulságos. Hogyan tudja azt ketté választani, hogy keresztény ilyen gondolkodni, ugyanakkor mégis politikusnak lenni, nagyon pragmatikusan, de mégis úgy, hogy ne az a fajta fogyasztási keresztény legyen? Én nem tudom, hogy ezt ketté kellene választani. Hát az én fejemben a fogyasztói, amit ön mondott, a fogyasztói keresztény az valóban ilyen. A fogyasztói keresztény elmegy vasárnap a misére, vagy az istentiszteletre, és Istennel le van tudva a dolga egy hétre. A hívő keresztény, ide sorolnám az én életemet, a hívő keresztény, az nem tud kibújni a bőréből. A hívő keresztény, az politikusként is kereszténynek kell lenni. Tehát ugye nem az a keresztény... Elsősorban ön de az nem politikus vagy keresztény? Én keresztény vagyok, és mellette vagyok férj, apa, és utána politikus. De nem az a keresztény politikus, aki magáról ezt állítja. Vagy aki nagy keresztény kitűzőt hord a gallérián. Nem ez a politikus, hanem az, aki úgy is él, akinek minden dolga szeretetbe megy végbe, és szolgálatnak tekinti a művet. Az a keresztény politikus. Ilyenből van kevés.